Már megérkeztek az értesítők, a magánszemélyeknek a csekkek is. Közeleg a második fél éves helyi adók befizetésének határideje. Az elektronikus ügyintézésre kötelezett adózók most is ügyfélkapura vagy cégkapura kapják az értesítést. Az adókat minden esetben szeptember 15-ig kell befizetni. Hál' Istennek most már több lehetőség van ezeknek a befizetésére, tehát már úgynevezett QR kódos csekkeket használunk, tehát különböző online felületeken ezeket már lehet teljesíteni, emellett van lehetőség a banki átutalásos befizetésre, itt nyilvánvalóan azért a közleménybe be kell írni megfelelő azonosítókat. Emellett már működik ugye az önkormányzati portál, tehát itt az adózók figyelemmel tudják követni az év minden napján az adó egyenlegeiket is, illetve hát a befizetéseket is meg tudják tenni. A helyi adók tekintetében a fizetési morál egyébként jó. A legtöbb esetben határidőre teljesítjük kötelezettségünket. Abban azonban még vannak hiányosságaink, hogy ingatlan adás vagy vétel esetén tájékoztatjuk-e az önkormányzatot, mert bizony kellene. De a szeptember nem csak a helyi adók tekintetében fontos hónap, a katások számára is. Ugye szeptember 1-jével életbe lép az új katatörvény. Ez azt jelenti, hogy a régi katások úgymond, tehát automatikusan megszűnik az adó alanyiságuk. Ezt a központilag, tehát az adóhatóság megszünteti, illetve az időarányos részt, ami szeptember 1, illetve december 31-i időszakra tevődik, ezt az időarányos fizetetlen adót pedig automatikusan töröljük. Tehát azt jelenti, hogy a régi katásoknak nincsen semmiféle teendőjük az önkormányzatok felé. Ám a további kérdés merül fel ezzel vagy a helyi adókkal kapcsolatban. Természetesen segítség, információ kérhető az adóhatósági iroda munkatársaitól, akár személyesen, akár telefonon. A telefonszámok a város hivatalos honlapján is megtalálhatók.